valahogy a mi generációnknál még jelen volt a türelem szó, de a mai felgyorsult világban az, hogy ők mindent azonnal megkapnak, most gondolok itt, amit a digitális eszközökön, vagy bármin, amit kigondol, egy másodperc múlva el tudja dönteni, hogy az most nekivaló, nem nekivaló, jó, nem jó. És hát így nagyon nehéz azt mondani egy fiatalnak, hogy figyelj, csak legyél türelmes, majd még egy 5 évig lehet, hogy össze-vissza vernek, de majd a 6. évben talán, tehát hogy ez egy nagyon nehéz feladat, de egyben egy nagy kihívás is, hogy tartsuk bennük a motivációt, és én is nagyon sokat tanulok ezáltal tőlük, ettől a generációtól, szóval most ebben a pár mondatban el is mondtam, hogy azért találtam új kihívást az életemben a birkózó szőnyeg után, úgyhogy hát bízom benne, hogy azt fogom majd mondani egy pár év múlva, hogy a jövő bajnokai az akadémiáról jönnek ki.